Sziasztok! Nálunk nagyon népszerű a serpenyőben sült kovászos zsemle. Frissen kisülve, melegen, nagyon finom. Élesztővel is elkészíthető, de erről a videóban nem beszélek, de ha érdekel, akkor hozzászólásban szívesen megírom, hogy hogyan kell úgy elkészíteni. Többféle recept alapján szoktam készíteni serpenyőben zsemlét, most azt a változatot mutatom be, ami tésztamentéshez is hasznos, például amikor túl kell a tészta, de olyankor is praktikus, mikor még nem kelt meg rendesen, de már nagyon kellene valami kenyérféle. Ilyenkor akár egy kis darabot is le lehet vágni a kenyértésztából, és serpenyőben megsütni. Ha neked még nincsen saját kovászod, a YouTube-on van többféle videóm kovászkészítésről, illetve arról is, hogyha valami probléma van a kovászoddal, mit lehet olyankor csinálni. Többféleképp szoktam elkészíteni a tésztát, most bemutatok több változatot is. A legegyszerűbb az, amikor minden hozzávalót egyszerre a keverőtálba teszek. 350 g vizet, 500 g lisztet, 100 g kovászt, 10 g sót és 2 evőkanál olajat. Az olaj elhagyható, nem mindig szoktam beletenni. Lehet dagasztani géppel vagy kézzel, de ha nincs időd, akkor az is elég, ha csak összekevered. Amit jobban szeretek, az, amikor 350 g vizet és 500 g lisztet összekeverek, és pár órát állni hagyom. Ezt azért szeretem, mert sokkal rugalmasabb és könnyebben kezelhető így a tészta. Dagasztás nélkül is nagyon szép pékárút lehet így készíteni. Én általában 1 vagy 2 óra hosszát szoktam állni hagyni. De ha már fél órát áll a lisztvíz keveréke, az is nagyon jó. A víz mennyisége függ attól, hogy milyen lisztet használsz. Miután állt a lisztem a vízzel összekeverve, hozzáadok 100 g kovászt és összekeverem. A kovász mennyisége függ attól, hogy milyen meleg van a házban, illetve hogy milyen gyorsan szeretnéd, hogy megkeljen a tészta. 10–20% között mozog nálam a kovásznak az aránya, amit ilyenkor használni szoktam. Mikor télen este keverem össze a hozzávalókat és reggel sütöm a zsemléket, akkor 20%-nyi kovászt adok hozzá, azaz 100 g-ot, nyáron, mikor meleg van, akkor 10% is elég, azaz 50 g. De nagyon gyorsan szeretnék zsemléket készíteni, akkor pedig 30%-nyi kovász is mehet, azaz 150 g. Pár perc pihentetés után hozzáadok 10 g sót, és van, amikor teszek hozzá 2 evőkanál olajat, vagy pici vajat. Az egészet összekeverem, vagy bedagasztom. Ha van időm, akkor érdemes hajtogatni is, mert jobb lesz a zsemle állaga, de ha nincs, az sem gond, mert akkor is finom lesz, csak nem lesz olyan lyukacsos. Itt megmutatom a két tészta közti különbséget. Az elsőben nem adtam azonnal hozzá a liszthez és a vízhez a kovászt. Ez egy sokkal jobban kezelhető tészta, és nem ragacsos. A második variáció, ahol mindent egyszerre összekevertem, ez ragacsosabb állagú, nyújtani is sokkal nehezebben lehet. A tésztát ezt követően pihentetem egészen addig, amíg meg nem kell. Ez függ a hőmérséklettől, illetve attól, hogy mennyi kovászt tettél bele. Ez lehet 4, de akár 12 óra hossza is. Mikor paplanos, behelycukortapintású a tészta, akkor megformázom. Nagyon szépen megkelt a tészta, szép levegős és tele van buborékkal. Egy lisztezett vagy bevizezett vágódeszkára kiborítom a tésztát és kicsit megnyújtom, majd egyforma méretű darabokra vágom. Én most 8 darabra vágtam. Mérni is lehet, hogy egyformák legyenek a zsemlék. Ezek a cipók most körülbelül 110 g-osak lettek. Szemre is lehet vágni, nem fontos méregetni. A tésztát megformázom. A legegyszerűbb, ha elkezded gömbölyíteni, mindjárt megmutatom, hogy hogyan. 2 kézzel forgatom, és közben hajtom alá a tenyeremmel a tésztát. Lehet úgy is formázni, mint hogy a kenyeret szoktuk, azaz kicsit megnyújtani a széleit, visszahajtani, összecsípni, majd megfordítani és gömbölyíteni. Formázás után egy 34 cm átmérőjű serpenyőt kikenek vajjal, de lehet olajat vagy zsírt is használni. Ebbe beleteszem a cipókat, és 1 órát pihenni hagyom. Ha nincs időt pihentetni, az sem gond, süthető azonnal is. Illetve akkor sem kell pihentetni, ha már túlkelt a tészta, és azzal dolgozol. Valamikor megformázom a cipókat, de nem sütöm meg azonnal őket, hanem hűtőbe teszem, és másnap vagy később sütöm meg. Ilyenkor érdemes olajjal lekenni a cipókat, hogy ne tapadjanak össze, vagy pedig serpenyőbe tenni, és így betenni a hűtőbe. Nálam most elmaradt az olajozás, egy picit összeragadtak a cipók, de hogy a serpenyőbe teszem őket, óvatosan kicsit gömbölyítek rajtuk. Alternatív megoldás az is, hogy mikor megkelt a tészta, akkor hűtőbe teszed, és nem formázod meg, csak 1–2 nap múlva sütés előtt. Szóval bármelyik megoldás jó. Sütéskor a tésztát kis vízzel lespriccelem, majd fedő alatt kis lángon sütni kezdem.
Hogy mennyi idő, az attól függ, hogy milyen tűzhelyen sül. Lehet 10, de akár 20 perc is. A fedőt néha le lehet venni, és megnézni, hogy hogyan sül a tészta alatta. Mikor szép színűre megsült az alsó oldal, akkor megfordítom. Érdemes kis zsíradékot tenni a még sületlen részre, mert úgy finomabb lesz. Lehet zsírpapírt használni, mikor átfordítod, mert ez az oldal gyorsabban fog sülni, de papír nélkül is tökéletes. Mikor gázon sütöm, akkor szeretek zsírpapírt használni, de indukciós tűzhelyen és parhelten nem használok. Pár percig még fedő alatt sütöm, majd a fedőt leveszem, és egészen addig hagyom a tűzhelyen, míg szép aranyszínű nem lesz a zsemléknek mind a kettő oldala. Mikor kisült, akkor azonnal ehető. Ahogy látjátok, nagyon szépen megsült mind a kettő oldala. Kempingezéskor az egyik kedvencünk, mivel így mindig tudunk friss kenyérfélét enni. Itt most félbevágok egy olyan zsemlét, amivel minimálisan foglalkoztam, azaz mindent egyszerre kevertem össze, nem dagasztottam és nem is hajtogattam. Mini kenyérhez hasonlít szétvágás után, és az íze is olyan jellegű. Ti szoktatok serpenyő zsemlét sütni? Köszönöm, hogy velem tartottatok, további szép napot, sziasztok!